Szilveszkot választott. Lelkes kis kísérőink mutatják az utat Barna bácsi házához. Itt a kertbe mentek át, azt ott loptak. De nincs otthon senki. A szomszédasszony elárulja, hogy Erzsike néni, a gazda felesége beköltözött a faluba a lányához. A ház 2 hónapja üres. Az amúgy gyönyörűen megművelt kertet mára teljesen benőtte a gaz. A falu központjában lakik most a 67 éves asszony, kapott egy szobát a középső lánya házában, és egyedül nem mer visszamenni a saját otthonába, de a sarki boltba is csak a lányával megy. Borzasztóan, amit művelnek ott, mihent hazamegyek, abban a minutában ott annyi vannak, hogy rettenetes. Én nem merek menni. Közel távol a legszebb kis minigazdaság volt az övék, mindig bőven volt zöldség, gyümölcs, kacsák, tyúkok, nyulak és hízók. És azt sem tagadhatja senki, hogyha kértek tőlük, akkor ők mindig adtak. Jaj, tetszenek látni, milyen dzsungelban. Hol volna ez, ha én itt hol vagyok, vagy ha itt hol volnánk, az más véget, mert ha ez nem történik, akkor itt hol vagyunk. Mi van itt? Rívok, ha hazajövök. Az első újságcikkek még arról szóltak, hogy egy gazda áramot vezetett a kerítésébe, de Erzsike néni most megmutatja, mi az igazság. A kerítés mellett körülbelül 5 méter széles sávban van a kukorica. A kukorica előtt, tehát a telek közepén a kerítéstől 5 méterre van egy sor dinnye és egy sor uborka. E köré vert Barnabás 40-50 cm magas cölöpöket, és ezt húzta körbe egy dróttal, amiben az áramot vezette. Írom is, Barnának is írtam, mámma is. De közben éppen úgy írja, és hogy csak rívok, akaratom ellenére, tisztában bele lehet bolondulni. Bele. Hogy a sajátunk miatt ebbe kell szenvedni. Ahhoz, hogy valaki hátulról ide bejusson, 2 másik telken és összesen 3 kerítésen kell átmásznia. Régen nyulakat tartottak, de aztán ellopták a motort, amivel a gazda a takarmányt szállította, így el kellett adni az állatokat. Aztán tartottak disznókat is, de egyik este lába kelt az egyik mázsás hízónak. És az asszony csak sorolja, hogy mi mindent nem is jelentettek a rendőrségen az elmúlt 20 évben. Itt is rettegve vagyunk, itt is ki vagyunk téve, mert ugye sose tudjuk, hogy mikor jönnek ránk. Ez az igazság. És még be sem fejezi a mondatot, amikor a kapuban már ott van Richárd az élettársával. Tudják, ő volt az egyik, aki megsérült azon az éjszakán. Jött számon kérni, hogy miért nem volt tábla, ami arra figyelmeztet, hogy kerten belül bizony áramveszély van. Mit mondtam magának? Van a kertben áram, maga úgy felelt, hogy nincs a kertben. Én nem tudtam róla. Őszintén. Nincs, hogy nem tudok. Nem, mert én mostam, én nem tudtam róla, én még Barnának azt mondtam. Ilyen nem mondjam, hogy jobbról-balról hazudkál. Hát én nem hazudok. Nem is volt benne. Éjszaka kapcsolta fel az áramot, mindig nappal soha nem volt áram a kertbe. Soha nem volt. Éjszaka kapcsolta fel mindig, ezt se dugta be. Sehol nem volt kirakva egy. Hogy áramba védett terület. Sehol nem volt kirakva, hogy magának áramba védett területen portálja. Hát de minek jött be a kertbe? Miért nem kért szépen, ide figyeljetek? Adtunk volna. És itt még percekig szó-szót követ, de ebből többet értelmetlen lenne megmutatni önöknek, mert csak kisípolt, trágár kifejezéseket hallanának. Csak úgy, mint a közben előkerült fenyegető levélben, amit megpróbálok ugyan elolvasni, de csupán egyetlen olyan mondat van a 2 oldalas írományban, melyben több a nyomda festéket tűrő kifejezés, mint a szitokszó. Dolgozni kellene, mert munka van bőven, csak büdös a meló. Ezt innen írta valamelyik büdös magyar. Arra a kérdésre, hogy miért is másztak át a kerítésen azon az éjszakán, itt helyben is 2 választ kapok. Először is lopni, másodszor pedig bosszúból. Ez utóbbi verziót erősíti meg a gazda ügyvédje is, akivel másnap a miskolci börtön előtt találkozom. A védekezési reakciót kívánták megbosszulni, hogy merészeli megvédeni a kertjét, mikor ők évek óta nagyon szépen éltek ebből a kertből. Mellettem van a polgármester, akit imás senkinek nem kell bemutatni. 2 oka is van annak, amiért ő itt áll. Egyrészt ő kérte fel az ügyvédet, másrészt ők ketten kidolgoztak egy népszavazási kezdeményezést a magántulajdon védelméért. Ezeket a dolgokat kéne rendbe tenni, szigorú törvények kellenének, amik végre a dolgozókat, az állampolgárokat, a becsületes embereket védik. Jelen pillanatban sajnos a bűnözők vezetnek, mert a törvények az ő oldalukon állnak. Néhány méterrel távolabb a börtön falain belül az előzetes letartóztatásban lévő Szoboszlai Barnabás mit sem tud a népszavazási kezdeményezésről, melynek apropóját az ő esete szolgáltatta. Az óvadékgyűjtésről is csak félfüllel hallott, de nem is nagyon érdekli. Csendes beletörődéssel és szomorúsággal viseli a helyzetét, bár a munka nagyon hiányzik neki. Az aratást elmulasztottam emiatt. Hát jön az őszi munka, megint ez is elmondhat. Szeretek dolgozni.
Mert én, ha már leülök egy órára, ülök, arra már beteg vagyok. Ha nem csinálom, akkor nem vannak itt. Muszáj, bele kell nyugodni. Magát okolja a történtekért, bár senkit nem akart bántani. 6 nappal a tragédia előtt, amikor utoljára loptak el tőle egy sor uborkát, beszerelte, ahogyan ő nevezi, a villanypásztort. Aztán elterjesztette a faluban, hogy áramot vezetett a kertjében a veteményes köré. Kitett egy táblát is. Este 10-kor bekapcsolta, reggel fél 5-kor, amikor kelt, kikapcsolta az áramot. Gondolta, így nagyobb lesz a dolog füstje, mint a lángja, és távol tartja az esetleges tolvajokat. De azért húzta a földtől 30 cm-re a drótot, hogy aki nagyon akarja, azért csak átléphesse azt. Hát, ha én ezt tudom, hogy így van, akkor nem is tettem volna be áramot. Ez van, megtörténik. Mert ő nem, én rájuk tettem. Mert odaadnám most is nekik még a fele kertet, hogy csak én otthon lehetnék. Eddig körülbelül 360 000 forintnyi jóvadék gyűlt össze, ami nem elegendő. Ennek körülbelül 2-3-szorosára lenne szükség ahhoz, hogy az idős gazda szabadlábon védekezhessen. Ha a közeljövőben nem gyűlik össze még körülbelül 1 millió forint, akkor az azt jelenti, hogy Barna bácsinak itt a miskolci börtönben és zárkában tized magával kell kivárnia november 3-át, amikor is kitűzték a tárgyalásának első napját. A TV2 naplójában Keleti Andra riportját látták.